Sziasztok, most megmutatom a laptopomat, HP Windows 8-al van. Itt is van a laptopom, itt az egér, billentyűzet, itt van a kamera, csak nem látszódik, ne kapcsoljuk be. Mindjárt töltődik. Na, most töltődik, 50 alatt töltődik az. Lássátok, ott volt a Windows jele, Windows 8 jele. Berom a jelszómat. Na. Kész, és itt van. Itt van minden rajta. Ott minden. Ez egy... Itt van minden. Itt van minden hang. Itt van hang. Itt van hang. Hálózat, töltés. Ezek. Skype, minden. Na, most mutatok valamit. Megnézzük mindent benne. Ilyen a Windows 8. Ez a helyi lemez, a C, az 173 GB szabad, foglal méret 200 GB. Az adatok a H 230 GB szabad, méret 265. Na, sátok, ez ilyen. Ez ilyen laptopi. Mindjárt mit is akartam mutatni? Na, a processzor az Intel R, Celeron R, CUP 1000M, 180 GHz, memória RAM méret 400 GB, 390 GB használható, vagy mi ez? 3,90 GB használható, 4,0 GB, rendszer típus 64 bit, operációs rendszer, 64 alapú processzor, ott van a processzor, toll és érintés, ez a képernyő. Na ennyi.